hozzá. Mikor érdemes fekete lencsét fogyasztania? Mikor érdemes fekete lencsét fogyasztani? A fekete lencse a következő esetekben bizonyulhat hasznosnak. Cukorbetegség vagy alacsony vércukorszint, szívbetegségek, vesebetegségek vagy ödéma. Főzzünk fekete lencsével. Ajánlott recept, sült fekete lencse. Hozzávalók: 150 g fekete lencse, 150 g rizs, apróra vágott hagyma, apróra vágott zöld paprika, egy darab összezúzott fokhagymagyarak, elkészítés. Hevítsünk olajat egy serpenyőben, aztán süssük benne a fekete lencsét, hagymát, zöld paprikát és fokhagymát körülbelül 10 percig, amíg megpuhulnak. Adjuk hozzá a maradék ízesítőt és kavargassuk, amíg fel nem forr, vegyük takarékra a lángot és hagyjuk rotyogni. Tálaljuk fehér rizságyon. Ezt az ételt kínálhatjuk ödémás vagy gyengeveségű betegeknek is. Kedves hallgatóink, mai műsorunk ezzel véget ért. A következő adásunkban az őrszújabokról fogunk beszélni. Köszönjük a figyelmüket, a viszontlátásra! Kedves hallgatóink! Itt a Kínai Nemzetközi Rádió. Mai műsorunk véget ért. Köszönjük figyelmüket a viszonthallásra!